Szoktátok mérni a víz hőmérsékletét? Én bizony minden alkalommal megmérem. Most jelen pillanatban a víz hőfoka 6,4 Celsius fok. Az is csoda, hogy az időjárás eddig kitartott, pedig december eleje van. Hiába ott tél van, a vizek még jobban hamarosan lehűlnek, és valószínűleg lassan, de biztosan befagynak. A legtöbben ilyenkor már nem horgásznak pontyra, pedig a ponty az egyik olyan halfajtánk, amely egész évben január 1-től december 31-ig fogható. Bár azon kevesek, akik még ekkortájt is horgásznak, gyakran elkövetik azt a hibát, hogy ugyanazokkal a csalogatóanyagokkal és stratégiával ülnek le a téli horgászatok során, mint a melegebb évszakokban. Pedig az esetek döntő többségében azok bizony már hatástalanok. Ebben a filmben Haskó Tamás kollégámmal közösen olyan hidegvízi tippeket és csalogatóanyagokat kívánunk bemutatni, amelyek ekkortájt is eredményre vezetnek. Sőt, felbukkannak azok a 2019-es újdonságok, amelyek már a hidegvízi horgászatok során is nagy segítségünkre lehetnek. Mindkettőnk szerelékei már bevetve, várják a kapást, ameddig ez bekövetkezik, addig szeretnénk bemutatni, hogy mi került a metódkosárba, illetve a PV-tasakba. ...2018-ban került forgalomba a Haldorádó kínálatában a Ready Method etetőanyag család. Ezek olyan komplett, kész, megnedvesített etetőanyagok, amelyekkel nincs más teendő, mint az acskóból kibontva, törőszitán áttörni, és már lehet is a kosárba tölteni. Nagyon fontos, próbáltuk a horgászok választását egyértelművé tenni és maximálisan segíteni, ezért minden zacskón feltüntettük azt, hogy milyen vízhőfok mellett ajánljuk azokat. Itt van például a család két legnépszerűbb tagja, a hidegvízi horgászatokhoz kifejlesztett Winter és Spring Fantasia nevű. Jól látható az zacskón, hogy 16 Celsius fok alatti vízhőmérsékletnél ajánlott a használatuk. Ezek különlegessége, hogy természetes módon előállított alkoholt tartalmaznak, így a leghidegebb vizekben sem dermednek le. De itt van ennek az ellentétje, ami kimondottan a nyári horgászatokhoz lett kifejlesztve, ez a Tropicana és a Fusion, ami 20 Celsius fok feletti vízhőmérsékletnél a leghatékonyabb. Vevőink visszajelzései alapján azonban tudjuk, hogy vannak olyan bátak, akik ilyenkor is próbálkoznak ezekkel a kajákkal, és meglepően tapasztalják, hogy nincs kapásuk. Nem hatásosak hideg vízben, ugyanis ezek a kaják teljesavas erjesztésűek, amelyek egyértelműen a meleg vízben működnek kiválóan. Viszont itt vannak azok a 4 évszakos kaják, amelyek egész évben, hideg vízben, meleg vízben is használhatók. Ez nem más, mint a Brownie és a Piszti. Ezek olyan magas halisztartalmú keverékek, amelyekhez az év bármi időszakában nyúlhatunk. És akkor itt van a sor végén megbújva egy teljesen új Chili Fantasia nevű termék,
amely egy 4 évszakos, tehát szintén egész évben eredményesen használható komplett kész megnedvesített etetőanyag. Különlegessége, hogy rendkívül intenzív, erős fűszeres és természetes kapszaicin, azaz csípős paprika kivonatot is tartalmaz. Tehát óvatosan kell bánni a megkóstolásával. Érdemes ezt a különleges kaját közelebbről is megnézni. Nagyon brutális, nagyon kellemes, intenzív illata van neki. Ebben a hideg időszakban is nagyon jól terjed. Gyors mozdulatokkal áttöröm, a biztonság kedvéért homogenizálom. Ugye ez egy nedves, de a nedvesítés során azért némi gölödint maga után hagyó keverék. És kész. Mindenképpen próbálkozok fel a mai nap folyamán, peletekkel keverve kosárba is tölteni. Ez kapás bizony. Jaj, de óvatos vagy. Megvan. A hideg vízben már nagy csodát nem lehet várni. Valószínűleg nem fogja derékba görbíteni a finom fédelbotot sem. Ebben az időszakban minden halnak nagyon-nagyon felértékelődik a szerepe. Néda, most elevenedett föl. Minden hal kincset ér, és nagyon óvatosan kell vele bánni. Ugye kicsi horog, a szájában is maradjon. Nem is lesz az olyan rossz hal mozgás alapján. Egy szép egészséges tőponty. Én minden halnak nagyon örülök, és ugye aki a kicsit nem becsüli, nagyot úgysem fog. A metódféder horgászok mellett egyre több rapid nagyponty horgász is használ különféle pelleteket, így örömmel csatlakoztam be a Ready Method pellet család tesztelésébe és véleges formába öntésébe. Az zacskót felbontva a Ready Method etetőanyaghoz hasonlóan ez is egy készre kevert anyag, amely több különböző pellet kombinációja, amihez a megfelelő aromát párosítottuk. Ezt a keveréket felbontás követőleg azonnal metódkosárba vagy PV-atasakba lehet tölteni. Ugyanabban a 7 ízben kapható a termékcsalád, mint a Ready Method etetőanyagok. Fontos, hogy a választás során mindig vegyük figyelembe a kiegészítő matricákat, így a téli és a tavaszi horgászatokhoz a Spring és a Winter a megfelelő választás, a nyári 20 Celsius fok feletti vízhőmérséklet az pedig a Tropicana és a Fusion. Ezek mellett kínálunk 3 különböző ízt, a Brownot, Pistit és a Chilit, amely pedig univerzális 4 évszakos. Tomi, neked melyik a favoritod? Melyikkel fogtad a legtöbb halat? Nekem a Pisti, ami egy erős, intenzív halas, illetve a Chili, ami egy fűszeres, csípős jellegű anyag. Nekem ebben az időszakban toronymorsan ez a leghatékonyabb. A jóból nem kell sok, tartja a mondás. Egy ilyen tasak elegendő nagyjából 10-15 PV tasak megtöltésére, nyilván ez mérettől függ, illetve 20 darab metódkosára, ami jó esetben akár 10-20 megfogott halat is jelenthet. De még így is előfordulhat az, hogy a horgászat végén valamennyi maradott tasak aljába, semmi probléma, ezt simítózárral láttuk el, így horgászat végén lezárva, otthon a hűtőben elhelyezve, még hetekig felhasználható. Ezeknek a használatra kész, a Ready Method etetőanyagokkal ízesítésben harmonizáló peleteknek a forgalomhozatalát az is indokoltá tette, hogy nagyon sok olyan vízterület van, ahol a tógazdák kizárólag peletekkel etetik a halakat. Ezeken a vízterületeken semmi másra nem lehet halat fogni, csak ilyen típusú peletekkel. Illetve az is jól megfigyelhető, hogy ezekkel a peletekkel horgászva a metódféder horgászat során is szelektálható, növelhető a halméret. A púderfinomságú etetőanyagokra rendkívül gyorsan mozdulnak a halak, viszont az a hátrányuk, hogyha 5 percen belül nem volt kapás, illetve egy áramló, hullámzó vízben horgászunk, akkor nagyon gyorsan kimosódik a kosár tartalma, és a később érkező halat nem tudjuk mivel a horgunk közelébe csalogatni. Az is jól megfigyelhető a hidegvízi horgászatok során, mind a hétköznapi, mind pedig a versenyszerű horgászatban, hogy a kapások száma drasztikusan lecsökken, illetve a kapásidő is rendkívül mód megnövekszik. Nem ritkán metódféder horgászat során is 20-30-40 percet kell várni, amíg végre kapást tudunk elérni.
Itt ekkor már nincs 5 percenként dobálózás. Ha valaki 5 percenként tud halat fogni, az vagy egy hatalmas halrajba ült bele, vagy azok a halak nem vettek tudomást arról, hogy tél van. Az esetek döntő többségében nem ez történik. Kell várni, türelmesen kell várni, és ezekkel a peletekkel a később érkező halakat is meg tudjuk fogni. Jó, van, megvan ő is. Onnan középről érkezett a kapás, Bújják vonalától. Úgy látszik, azt a környéket szeretik a halak. Most van az első kapás onnan. Szépen lassan, de jön. Kicsit hagyos a hangulat. De hát így decemberről már mit várjon az ember? Halak se olyan gyorsak, mint nyáron, de azért még ilyenkor is jó fogni néhány szép pontyot. Itt van egészen közel. Ott az Olmon fent. Ilyen egy jó húzós kapás illány rendszernél. Az Olom a litkor felső végéig csúszik, és ott megakad benne a gumiharang. Így nem tudja fárasztás közben a nagyobb súly sem lelökni a halat a horogról. Nagy segítség ez a kis horgok mellett. Szóval meghazudtolja az időjárást, a vízhőmérsékletet ezzel a küzdéssel. Jó van, gyere csak, hamarabb szabadulsz. Azaz. Egy szem Blendex Hydro tinta halassaira érkezett ez a töves. Meghazudtolta a vízhőmérsékletet, nagyon látványosan küzdött. Jó volt fárasztani. Gyorsan vissza is engedem. Itt mehet is. Nagyon sok időt fordítottunk arra, hogy a peletek megfelelő nedvesség tartalmát beállítsuk, amelynek következtében nagyon könnyen lehet ezt metodkosárba tölteni. Szerintem ezt nem lehet már elhibázni, bár a felhasználók mindenre képesek, de van ettől egy érdekesebb felhasználási mód, amit Tamás fog nekünk bemutatni, hogy hogyan lehet ezt PVA tasakba tölteni, és bolyfixelékkel használni. Igen, a Foxtán a világ egyik legismertebb pontyhorgász márkája. Már 2012 óta kínál erre egy nagyon frappáns megoldást. Én is ezt használom, ezt szeretném most bemutatni a kedves nézőknek is. Mindennek az alapja a Fox Rapid PVA rendszer, mert bizony ez egy önálló rendszer, hiszen több különböző méretben kapható. Én ebből most a legkisebbet választottam. Ebben az időszakban úgy gondolom, hogy bőven elegendő ennyi csalogatóanyag nekem most, ami ide kell. Tamás, jól tudom, nem csak hogy több különböző méretben, hanem több különböző oldódási idővel is rendelkeznek ezek a PVA-k. Így van belőle egy nyári, illetve egy kimondottan hideg vízre térre készített család is, amelyet itt egy ilyen kis hókistály jelez a csomagoláson. Így mennyit oldódik fel ez a PVA tasak? Tapasztalataim alapján így hideg vízben is azért kell neki legalább 2 perc, mire ez teljesen feloldódik, tehát valójában ott fog már csak elolvadni, ahol nekem arra szükségem van a fenéken. Na akkor nézzük, mit is tartalmaz önmagában ez a doboz. Van benne egy ilyen kis tölcsér, egy szorítógyűrű, és végül a PVA tasakok. Ebből most kiveszek egyet, ami a töltéshez szükséges. Első lépésként elhelyezem ezt a szorítógyűrűt a töltőszerszámon. Ennek segítségével pont akkor tudom összehúzni a töltőszerszám méretét, ami a tasakban nekem ide belefér. És sokkal könnyebb ráhelyezni a tasakot, majd eltávolítom azt, és szépen ráfeszül a PVA tasakra. Először is merek egy egységnyi pelletet a tasakba, ezt picit lerázom, hogy eligazodjon az aljába. Utána jöhet a szerelék. Ezt beteszem ómostól, mindenestől. Ez van rajta egy kis vájat a töltőszerszámon, ami fixálja a szerelékünket, ameddig megtöltjük készre a tasakot. Erre még 2 egységnyi pelletet merítek. Ennyi nagyjából nekem most ide elegendő is lesz. A Blendex Serum mindkét aromájából nyomtam hozzá egy keveset. Nyugodt vagyok, mert ez a PVA tasak anyagát egyáltalán nem oldja, így van időm azt lezárni, viszont a csalogató hatást nagy mértékben megnöveli. Összecsavarom a PVA tasakot a megfelelő szorosságra. A töltőszerszám oldalán van egy jelölés, ez nagyon fontos, hogy a tasak ettől lejjebb semmiféleképpen se csúszson, akkor nem lesz elegendő anyagunk, hogy visszahajtsuk és ráolvasszuk magára a kis csomagunkra. Most meg kell nedvesítsem az ujjamat. Minden oldalról a tasak peremét benedvesítem.
még szorosabbra tekerem, és a töltőszerszám segítségével rászorítom. A nedves PVA önmagára ráolvad. A végén egyetlen teendőm maradt, a töltőszerszámot felnyitom, és eltávolítom belőle a zsinoromat. Így egy nagyon passzos, középpontos tasakot kapok, ami a levegőben nyílegyenesen repül, így közepes távolságra és nagy pontossággal dobható. Jól látszódik, hogy a vízbeérkezést követően a csali a kis kupac tetején helyezkedik el, a legjobb pozíció halfogásra, innen veszi el legkönnyebben a ponty, illetve ennek a tasaknak van még egy előnye a hagyományos PVA tasakhoz képest, hogy sokkal könnyebb légmentesre tölteni. Nem lesz az a veszély, hogy megtöltjük, de jól néz ki, bedobjuk, és majd fennmarad, és csak akkor kezd el süllyedni, ha már megolvadt a tasak, szétszórva ezzel annak tartalmát. Kicsi hal, nagy öröm. Ebben a hidegben minden hal megdobbantja a szívünket. Ilyenkor is jó érzéspontját választani. Kemény ez a mai nap. Közeledik. Hát azért már nincsenek azok a nagy kirohanások, mint nyáron. A legötletesebb, legkreatívabb rendszer sem ér semmit hozzáillő, tökéletes csali nélkül. Az elmúlt évben került forgalomba a Haldorado Blendex Pop-Up csali család, amelyet Tamással közösen fejlesztettünk úgymond tökéletes állapotúvá. A különlegessége ezeknek a csaliknak, hogy két különböző színből és két különböző aromából állnak össze. Mégis úgy válogattuk össze az aromákat, hogy ezek egymást erősítve egy igazán attraktív csalit hozzanak létre. Minden íz, minden aroma nagyon intenzív, de a dobozkában található aromakoncentrátumnak köszönhetően ez még tovább fokozható. Nem titok, hogy az elmúlt évben tulajdonképpen ebből a csaliból adtunk el a legtöbbet, pedig nem vagyunk ezzel egyedül a piacon, hiszen nincs olyan hazai vagy külföldi gyártó, akinek ne lenne hasonló kinézetű vagy formájú csalia. Mégis olyan hatalmas igény mutatkozott a csalik iránt, amelyet még mi magunk is nagyon nehezen tudtunk csak lekövetni. Az elégedett vásárlóktól nagyon sok hasznos tippet, ötletet, felhasználási javaslatot kaptunk, illetve merültek fel újabb igények is. Ezek közül a kettő legfontosabb az volt, hogy szeretnék a csomagban található kis aromakoncentrátumot külön is megvásárolni, a másik pedig, ami talán még fontosabb, hogy a csali készüljön el könnyített, azaz wafters változatban is. Örömmel jelentem be, hogy új évre mindkettőnek sikerült eleget tennünk. Sőt, sikerült egy harmadik kívánságot is teljesíteni. Többen megfogalmazták, hogy jó lenne egy kifejezetten nyári, fanyar, büdös íz változatot is a szortimentben megjelentetni. Örömmel jelentem, hogy ez elkészült. Az ízesítése vajsav plusz mangó. Nem akarom túl misztifikálni, de a vajsav, azaz az N-butik acid bizonyos körülmények közepette hihetetlen hatással bír a halakra. Nagyon sok versenyünket mentette már meg ez a különleges aroma, és segített hozzá kimagasló eredményekhez. Tehát most már elérhető fokhagyma mandula ízesítéssel zöld és fehér színben, az eperméz piros és sárga színben, a tintahal és polip fekete, illetve rózsaszín színben, az annász banán sárga, illetve lila színben,
illetve az újdonság az Embutrik Mango, azaz vajsabb mangó, az pedig narancssárga és fehér színben. Ezek két különböző változatban érhetőek el. A metód az 8 és 10 mm-es csalikat rejt magában, míg a Big Carp az pedig 12 és 14 mm-es csalikat tartalmaz. És így sorakozik már egy teljesen új, világoskék dobozos Blendex Hydro névre keresztelt csali család, amely színeket, ízeket tekintve teljes mértékben azonos, mint a Blendex Pop-Up, csak a különbség, hogy lényegesen kisebb a felhajtó ereje ezeknek a csaliknak. A leglátványosabb egyébként az, ha be is mutatom, akváriumban hogyan viselkedik a két különböző csali. Megjött a következő. Milyen erős húzós kapása volt, vissza is megy. Átjött a veszélyes zónán. Minden fárasztásnál egy picit tartok, itt van benne egy kicsit kutus rész. Ilyen pattogósan jön át rajta a zsinór. De sikerült őt is elhúznom onnan. Gyere csak! Aha, itt is felszűzött szépen az ólom. És ott jön a pontyocska is. Kitartó. Ott hagyta el a csalimát. Ott úszik. Kiakasztom a horgot belőle. Úgy látom, Gábornál is valami történt. Mi a helyzet, Gabi? Nem akarok lemaradni. Látom, igyekszel. Ez nem is ponty, hanem egy tokhal. Egy igazán különleges hal, ami ebben az időszakban elevenedik föl. Várjál, Tomi, hoztam egy havert a pontyod mellé. Hát ez micsoda? Ez nem ponty. Egy tokhal. Kis rücskös fejű tokhal. Azt a mindenit. De melyik ízű csalit választotta? Nézd csak, itt van még a szájában. Fokhagyma mandula. Fokhagyma mandula, ja. De érdekes. Ja. Ennek még meg is maradt a csali a szájban. Úgy összezárta a száját, hogy ki sem engedte a csalit, látod? Nem adja vissza. Nem. Követeli. Segíts, vicces. Pedig szakál nélküli. Te ugyanis olyan jól mozognak, mint az enyémek ilyenkor? Ja. Köszönöm a segítségedet. Hát ilyen egy dupla fárasztás eredménye. Igen. Ez a tok végigéri a pontymartacodat. Simán. Tiéd szép, hosszú keskenyhal, ez annyi meg ilyen rövid kis zsömök. Olyan, mint te vagy. Köszi. A 12-es Guru QM1 horog mellett egy 10-es Fine csali tüske található. Erre fogom feltűzni elsőként a Blendex Pop-Up csalit. Nézzük meg vízbe helyezve, hogyan viselkedik. Hát elég jól látszik, hogy a teljes előkehozban meglebegteti a finom kis horgot a csali tüskével együtt. Ugyanebből a méretből felteszek egy 8 mm-est, de hogy elhiggyék a kedves nézők, hogy ez valóban lebegő csali, elsőként ráejtem a vízre. Jól látszik, hogy ott maradt a tetején, tehát lebeg, de az a kérdés, hogy milyen mértékben. Leveszem a pop-up golyócskát, és ide a vízre ráejtett csalit fogom föltűzni. Nézzük meg most, mi történik. Jól látszik az előbbi csali, ott van szépen a horog mellett. Ez az extra vékony, szuper könnyű, 10 mm nagyságú fine csalitüske is elegendő ahhoz, hogy a csalit lent tartsa a horog mellett. De ugyanakkor jól látszódik, hogy a legkisebb áramlatra is azonnal megmozdul, a hal könnyedén fel tudja szippantani. Ezzel a finom kis wafters csalival, amit mi ugye hidrónak nevezünk, akár versenykörülmények közepette is a végletekig lehet finomítani a végszelékünket, hiszen garantáltan azt a pozíciót veszi fel, amely a halfogás szempontjából a legjobb, és ez bizony gyakorta döntő lehet. Hadd egészítsem ki ezt, Gábor, annyival, hogy nekem is hasonlóak a tapasztalataim. Az intenzív, nagy nyomás alatt lévő vizeken valamikor tök jól működnek a pop-up csalik, aztán egyszer csak cserélni kell, és egy ilyen mérsékelten levegő, azonos ízű hidrocsalival ugyanúgy tudom fogni a pontyokat, mint előtt a pop-uppal. Nem értem én magam se, hogy ennek mi az oka, de a különbség nagyon látványos a két csali között ilyenkor. Hát így nem kérdés, hogy egy jól felkészült pontyhorgásznak legyen az nagyhalas pontyhorgász vagy metódfeeder horgász, szerintem mindenképpen kell rendelkezni a pop-up és mérsékelt felhajtóerővel rendelkező wafters vagy hidrocsalival is, így minden helyzetre felkészülten tudunk reagálni, és a pontyok ízlésnek megfelelő csalit a megfelelő helyen tudjuk felkínálni. Ez így van.
kegyetlen az időjárás, kegyetlen. Feltámadt az északi szél. A hőérzet -10 fok. Mondjuk a levegő hőmérséklet se lehet 2 Celsius foknál több. De mindez mit sem számít, ha hal van a horgon. És egy újabb szép tőponty van a horgomon. Az előbb a hőérzetről beszéltem. A ponyvaharcon található jégdarabok árulkodnak arról, hogy bizony hideg van. Az előző hal után fölszáradt, annyira, hogy csak a peremekben, meg a résekben maradt víz, de lám azzal megfogyott. Hát akkor lehet, hogy mégiscsak hidegebb van, mint 2 Celsius fok. A dolog érdekessége, hogy megpróbáltam a nagyobb méretű csalival, a 10 mm-essel, és erre előbb érkezett kapás most, mint a kicsi 8 mm-es csalival. Lefogy a kezem, gyorsan csináld. Gyere csak! Itt van már szinte a lábam előtt. Ó, de szép töves! Azért szép lassan növekszik a méret. Nem könnyű ebbe az időben már a nagyobbakat hologra csalni. Gyere, gyere! Azaz! Enyém vagy! És nem hiszem, megint elhagytál csalimat. Azért szép lassan növekszik a méret. Egyre jobb halak érkeznek a matracra, és még van azért a mai horgásznapból hátra néhány óra. Itt van a sokak által várt, a Blendex csalik mellett található aromakoncentrátum, amelyet tovább gondoltunk, és próbáltunk ebből is egy igazán különleges ütős terméket kihozni. Hát úgy gondolom, hogy ezt maximálisan teljesítettük, mert mind megjelenését, mind pedig használhatóságát tekintve egy nem hétköznapi termék lett a Blendex Serum aromacsalád. Mivel a Blendex a Haldorado termékpaletta egyik zászlós hajója, ezért nem akartuk egy egyszerű, nasz aromás flakonba tölteni ezeket. Sőt, ami nagyon fontos, nem akartuk a két különböző ízt összekeverni sem. De sikerült szerencsére olyan adagolót találni, amely segítségével lehet a két különböző ízt külön-külön is, vagy akár egyszerre is kinyomni. A Blendex Serum fő jellemzői egy nagyon intenzív, kellően sűrű aroma, ami viszont minden vízhőfoknál nagyon jól oldódik. Felhasználási területeinek csak a fantázia szabhat át. Én legtöbbször a PVA tasakokba töltött csalogatóanyagokat szoktam használni extra ízesítésként, illetve magán a csali felületén, de ugyanúgy használható a metódhorgászat folyamán a kosárra cseppentve is. Figyelj Gábor, úgy érzem, ma se panaszkodhatunk. Hideg víz és rossz idő ellenére elég szép halakat fogtunk. Így gondolom én is, bár olyan időjárási körülmények közepette horgáztunk, hogy legszívesebben a kutyámat sem engedném ki ilyen tájt. Hogy fölerősödött ez az északi szél, szétfújta a fejünkre az arcunkat. Kemény. De a legelszántabbakat ez sem tántoríthatja el a horgászattól, és tényleg minden percét élveztem. Nagyon jó peca volt ez is. Igyekeztünk Gáborral ebben a filmben minél több ötletet, praktikát megosztani a hidegvízi pontyhorgászathoz, amelyet bízom benne, hogy minden kedves nézőnk tud majd hasznosítani a hidegvízi horgászatok folyamán. Sőt, abban is biztos vagyok, hogy az itt bemutatott újdonságokkal mindenki még eredményesebbé teheti a saját horgászatát. Tomi, meg kéne szákolni a halat. Akkor legyen! Segíts már, légy szíves! Látod, nem olyan könnyen jön még azért fel. Ja. Azaz, gyere csak! Köszönöm szépen a segítségedet. Nagyon szívesen.
Hanyadik halunk ez már, Tomi, szerinted a folyamán? Hát szerintem mind a ketten 1 tucat felett járunk. Nem volt ez rossz, Peca. Egyáltalán nem. Vissza is egérem gyorsan ezt a halacskát, és van még egy fontos feladat, amit szeretnék megosztani a nézőkkel. Pápá halacska. A jövőkben is várjuk a visszajelzéseket, tapasztalatokat, észrevételeket. Határozzátok meg ti, hogy mi legyen 2020-ban a 6. Blendex íz, illetve mivel bővítsük a Ready Method etetőanyagok és peletek palettáját. Ha tetszett ez a film, ne felejtsétek el lájkolni, ha még nem iratkoztatok fel a csatornánkra, mielőbb pótoljátok, ha van bármilyen kérdésetek, észrevételetek, nyugodtan fogalmazzátok meg, írjátok le kommentbe, amint tudunk, válaszolunk erre. Tomi, köszönöm szépen a közös horgászatot. Én köszönöm. Folytatása következik. Rendben.